Szalonna sütéssel a Guinness rekordok könyvébe. Emődön mintegy 4 köbméter fát, 2,5 mázsa szalonnát és 350 kg kenyeret osztottak szét, hogy az egy helyen egyszerre legtöbb szalonnasütés rekordját felállíthassák, mert hogy ilyen is van. A gasztronómia és boréve az idei, így a szervezők ezzel a magyar szokással szeretnének rekordot állítani. A boldogságot nagyon nehéz, szeretem a jó bort meg a vidám zenét. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Amikor megszólal egy vidám harmonika hang, nem bírok a szívemmel, mert mulatni akar. Istenem, ez csuda dolog, olyan jó, hogy magyar vagyok. Istenem, ez csuda dolog, olyan jó, hogy magyar vagyok. Nagyon nehéz, készüljön fel az, aki a szemembe néz. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Nekem itt él a családom, a barátom, itt élnek a legszebb nők a világon. Istenem, ez csuda dolog, olyan jó, hogy magyar vagyok. Istenem, ez csuda dolog, olyan jó, hogy magyar vagyok. Tőlem elvenni a boldogságot nagyon nehéz, szeretem a jó bort meg a vidám zenét. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Amikor megszólal egy vidám harmonika hang, nem bírok a szívemmel, mert mulatni akar. Istenem, ez csuda dolog, olyan jó, hogy magyar vagyok. Istenem, ez csuda dolog, olyan jó, hogy magyar vagyok. Tőlem elvenni a boldogságot nagyon nehéz, készüljön fel az, aki a szemembe néz. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Tábortűz rekord, 4 köbméter fán sütöttek 2,5 mázsa szalonnát Emődön. Az ágyúdörgés hangjára szinte egy időben lobbantak fel a lángok, és kezdődött a szalonnasütési akció. Az 5000 lelkes Emődön eredetileg 1500 szalonnasütőre számítottak, ám kiderült, mi magyarok sokkal jobban szeretjük a frissen sült szalonnás hagymás kenyeret. Amennyiben nincs több regisztrációs papír nálatok, és mégis valaki sütni akar szalonnát,
akkor próbáljátok ráírni a mellettek lévőre, aki süti a szalonnát. Sajnos vissza is kellett mondani már jelentkezőket, mert nem készültünk annyira. A grandiózus szalonnasütés hírére jöttek Miskolcról, Tiszaújvárosból, de még a távolabbi Szegedről, Székesfehérvárról és Budapestről is. Mint mondták, egy ilyen bulit nem lehet kihagyni, hát még ha a rekordok könyvébe is bekerülnek. Közben a számlálás is megkezdődött. Fától 70. Hány tüzetek van, Csabi? Hány tüzetek van? 3 vagy 15. Nem, 10. Ott egy tűz. Kiderült, összesen 2269 ember sütött egyszerre szalonnát, és ezzel sikerült új rekordot felállítani. 376 tűznél történt szalonnasütés, de biztos, hogy tévedtem egyet vagy kettőt. Azt ki tudom jelenteni, hogy 370 és 380 között volt a tüzek száma. Ez is tulajdonképpen egy rekord. Gratulálok! Amikor elkezdtük közösen számlálni, hogy hányan vannak azok, akik szalonnát sütnek, akkor a televíziónak itt a számlálás közben azt mondtam, hogy hát nagy valószínűséggel olyan 6-7 ember körül lehet az az átlagszám, aki egy tűz mellett szalonnát süt. Nos, azt kell, hogy mondjam, hogy többé-kevésbé pontosan el is találtuk ezt a számot, hiszen most jöjjön a tulajdonképpeni hivatalos végeredmény. Itt Emődön ma délután a mi számlálásaink és a regisztrációs lapok összesítése szerint 2269-en sütöttek szalonnát. Ez egyébként azt jelenti, hogy én azt gondolom, hogy ezzel Emőd városa alaposan feladta a leckét bármilyen más településnek, aki hasonló tömeges szalonnasütést szeretne szervezni, úgyhogy ehhez még egyszer szívből gratulálok, és akkor én át is adnám a szót ennek a nagyszerű eseménynek a szervezőinek, szóljanak néhány szót a közönséghez. Köszönjük szépen! Köszönöm! És akkor szeretném már is bejelenteni itt, és most ebben a szent pillanatban, jövőre ugyanígy ezt meg fogjuk csinálni. Benne vagytok? Már most készüljetek! Már most készüljetek! Köszönöm szépen, István! Szeretném mondani valamit. Köszönjük szépen, és éljen Emőd, hajrá Emőd! Ügyesek vagytok! Hölgyeim és uraim, tehát megtörtént, folytatódik a program, további jó bulit kívánok! Köszönöm szépen!